fontos a megelőzés, bár a magyar-ukrán határ közelében már megjelent, Magyarországon még soha nem mutatták ki a sertéspestist. 2 milliárdos keret, egyházak és egyházi szervezetek pályázhatnak közösségi programok finanszírozására október 16-áig. 100 milliók az élelmiszerfeldolgozásra, a kormány a jövőben is támogatja a helyi termelőket, a hatóságokat, valamint a fogyasztókat. Magyarországon eddig még soha nem jelent meg a sertéspestis. A legfontosabb feladat a megelőzés, hívja fel a figyelmet a Nébih. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A legutóbb 2007-ben Grúziában észlelt sertéseket és vaddisznókat megfertőző betegség már a magyar-ukrán határ közelében is megjelent az elmúlt időszakban. A közeli vadásztársaságok kötelezettsége, hogy a vaddisznó állomány ritkításával próbálják megállítani a járvány továbbterjedését. Az afrikai sertéspest is a házi sertéseket és a vaddisznókat támadja meg. Az Afrikában őshonos betegséget még a múlt század elején mutatták ki először. Legutóbb 2007-ben Grúziában jelent meg, és 2014-ben ért Európába. Tavaly karácsonykor már a magyar-ukrán határ közelében is kimutatták a betegséget, Magyarországon azonban még soha, ezért is fontos a megelőzés. Ha véletlenül bekerül, nagyon fontos, hogy minél hamarabb megismerjük, beazonosítsuk, megállapítsuk a betegséget, és ebben az állattartóknak elengedhetetlen, elévületlen szerepük van. Mi a szerepük? Legelőször is, hogy bármilyen tünetet észlelnek az állatán, tehát bármilyen nem normális, rendellenes viselkedést, azonnal szóljanak az állat állományát ellátó állatorvosnak, vagy a hatóság állatorvosnak. Ő maga, amit láthat, az állat bágyattabb, nem eszik úgy, nagyon jellemző, hogy esetleg imbolygó, inkoordinált a mozgása a sertésnek, illetve, hogy később pedig néhány nap múlva a bőrön vérzésszerű elváltozások tapasztalhatók. A betegség emberre nem veszélyes, csak az állatok fertőződhetnek meg az afrikai sertéspestissel. Jelenleg a vadásztársaságok kötelezettsége, hogy keressék a vaddisznó állattetemeket, mert ezekből tudják kimutatni a vírus esetleges megjelenését. A magyar-ukrán határ mentén 10 kilométeres körzetben a társaságok feladata a vaddisznó állomány sűrűségének csökkentése, mivel komoly gazdasági károkat okozhatnak. Közvetlen károkat is okoz, ezek is nagyon jelentősek, és talán még jelentősebb az úgynevezett közvetett károk. Közvetlen kár az, hogy ahol a betegséget megállapítják, ott azt az állományt azonnal fel kell számolni, ami az állatállomány leülését jelenti, és ezeket a hullákat ártalmatlanítani szigorú módon. Ez természetesen mindent az állatégis hatóság csinálja már, tehát a felszámolás az állatégis hatóság irányítása és útmutatása szerint történik. Tehát mind az érintett állományt, mind azt, amit a járványi nyomozás szerint kapcsolatba kerületett ezzel az állománnyal, azokat is mind fel kell számolni, illetve valamennyi ragályfogó tárgyat, mert mint ahogy említettem, ezeken nagyon sokáig, hosszú ideig életképes marad a vírus. A fertőzés legsúlyosabb következménye az lenne, hogy az Európai Unión kívüli országok azonnali, szigorú kereskedelmi korlátozó intézkedéseket vezetnének be Magyarországgal szemben, ez pedig hatalmas nemzetgazdasági károkat eredményezne. 2,1 milliárd forintos pályázati keret áll az egyházak és egyházi szervezetek rendelkezésére közösségi célú programok megvalósítására, valamint az ehhez kapcsolódó infrastruktúra fejlesztésére, közölte pénteken Fülöp Attila, az Emberi Erőforrások Minisztériumának egyházi, nemzetiségi és civil társadalmi kapcsolatokért felelős helyettes államtitkára Nyírbátorban. A pályázatokat október 16-áig lehet benyújtani. Az elmúlt 5 évben 9,4 milliárd forint értékben mindegy 2800 hitéleti, kulturális és oktatási célú program valósult meg kormányzati segítséggel, mondta el a helyettes államtitkár. Az új pályázati keret péntektől elérhető. A 2,1 milliárd forintos összeggel azt szeretnék elérni, hogy a közösségi élet tovább épüljön a városok és községek templomaiban és plébániáin. Ez egy olyan felhívás, amiben egyházú célú támogatásokra várjuk a kéréseket. Ez azt jelenti, hogy alapvetően két ága van ennek, két lehetőség van. Az egyik az közösségű célú programok, tehát olyan programok, amelyben a közösség megszervezése, hitéleti, kulturális, oktatási, közösségi programok. A másik pedig az ehhez kapcsolódó infrastruktúra, gondoljunk itt egy közösségi teremre, gondoljunk itt akár egy templomra is. A jelentkezést az egyházi jogi személyektől várjuk, tehát azoktól, akik alapvetően egyházak,
lehet ez bármilyen típusú egyházközség, vagy maga az egyházmegye az, aki jelentkezik. Erre a rendelkezésre álló keret az valóban 2,7 milliárd forint. Az elmúlt években is volt ilyen típusú felhívás, ezek kisebb pályázatok. Az elmúlt 5 évben összesen 9,4 milliárd forintot költött így erre a kormányzat, több mint 2800 célt, pályázatot, illetve kérést tudott ezzel támogatni, ami még fontos talán, hogy a határidő az 30 nap, október 16-áig lehet ezeket a felhívásra adandó kéréseket benyújtani. Az infrastruktúrális fejlesztések esetén 15 millió forint, programok szervezése esetén pedig 5 millió forint a pályázat felső határa. 4 milliárd forintból épül új általános iskola Fehérgyarmaton, ezt a térség országgyűlési képviselője jelentette be a Szatmár határok nélkül református találkozón. A reformáció 500 éves évfordulója és a megmaradás jegyében rendezett nagyecsedi eseményen elhangzott, kiemelt célú a térségben a református templomok felújítása és az oktatási intézmények fejlesztése. Ennek része a fehérgyarmati beruházás is. Református istentisztelettel kezdődött a Szatmár határok nélkül református találkozó szombaton Nagyecseden. A hetedik alkalommal megrendezett eseményt idén a reformáció 500. évfordulója jegyében a mai társadalom számára a megmaradás üzenetét hordozva tartották meg. Itt történelmi Magyarország volt szétválasztva Szatmárban, együtt tudunk élni 1100 éve, és csak akkor lesz jövünk, hogyha hitünket megtartjuk. Tehát a hitünk megtartása, az összetartozás, az minden akadályon át kell, hogy vezessen bennünket. A szatmári régióban meghatározó a református jelenlét. A lakosság több mint 60%-a tartozik a vallási felekezethez, nagy részük a kisebb településeken él. A Szatmár-Beregi térségben a református egyház tulajdonában 64 árpádkori templom van, melyek állagának megóvása számos kihívás és feladat elé állítja a helyi közösségeket. Ez egy olyan érték, amit egyedül nem tudnánk fönntartani. Nagyon szisztematikusan kell azért dolgozni, hogy ezek olyan állapotban legyenek, hogy át tudjuk adni ezt az örökséget a következő nemzedéknek. De ahol újabb templomok vannak, akár a 20. század elejéről, ott pedig tudjuk, hogy nem volt még olyan szigetelés technika, amivel a salétromosodást, a falak romlását meg tudták volna akadályozni. Most viszont ezt be kell pótolni. Ugyanakkor az oktatás és nevelés is kiemelt fontosságú a helyi református közösségekben. Ezen a területen is számos fejlesztés szükséges. A kormány éppen ezért a jövőben különféle támogatásokat biztosít mindehhez. Ez természetesen kijelöli az irányokat. Az első és legfontosabb, Fehérgyarmaton 4 milliárd forintból fog épülni egy iskola, egy általános iskola, egy református általános iskola, és nagyon sok faluban épül majd, vagy megújul majd a régi templom. És ha úgy végig tekintünk az utolsó éveken, több cikluson, akkor már egész jól állunk, nagyon sok templomunkat sikerült felújítani, sok mindent tervezünk még, hiszen mindig jut pénz megfelelő helyre, nagy tervünk az, hogy határon átnyúló pályázatban a gyülekezetek orgonáját is fel fogjuk tudni újítani. A találkozó keretében a helytörténeti gyűjteményben kiállítás is nyílt, amely a történelmi Szatmár vármegye egyházi kincseit mutatja be. Mintegy 300 millió forinttal támogatta a hazai élelmiszer feldolgozást a kormány 2014 óta, közölte az agrárgazdaságért felelős helyettes államtitkár Máté Szalkán. Feldman Zsolt hozzátette, a helyi alapanyagok és a térségből származó munkaerő a településen működő tejfeldolgozó üzemben is kiemelt szerepet kap. A tervek szerint a jövőben pedig további fejlesztésekkel segíti a kormány a termelőket, a hatóságokat és a fogyasztókat egyaránt. Több mint 100 autó gurult be pénteken délután Máté Szalkára. A legnevesebb hazai élelmiszeripari, kiskereskedelmi, szolgáltató és médiacég Kóprali csapatai érkeztek Szatmár fővárosába. Az immár 12. alkalommal elrajtolt országjáró autóverseny nevével ellentétben elsősorban nem a sportra helyezi a hangsúlyt, sokkal inkább a minőségi, magyar élelmiszerek népszerűsítésére. Bemutatjuk a magyar élelmiszergazdaságot, és az élelmiszergazdaságon keresztül persze bemutatjuk a magyar élelmiszerkereskedelmet is. Ez a Kóprali egy olyan találkozója ennek a két ágazatnak, és természetesen bevonjuk a vevőinket is ott, ahol lehet,
ami azt gondolom, hogy abszolút jó hírét viszi, hogy egyébként mire vagyunk képesek. Igenis, a magyar élelmiszergazdaság nagyon-nagyon fontos és nagyon jó minőségű termékeket állít elő, és hát ezt be tudjuk mutatni. A Friesland Campina Mátészalkai üzemében évente mintegy 35 millió liter tejet dolgoznak fel, nagy rész környékbeli termelők alapanyagából. Közel 45 tejtermelő partnerrel állunk hosszú távú szerződéses kapcsolatban. Ezeknek a tejtermelőnek a zöme az a megyében, vagy legalábbis az üzem környékén helyezkedik el, tehát kifejezetten támaszkodunk a közvetlen földrajzi környezetben megtermelt magyar tej alapanyagra. Mátészalkán csak ezt az alapanyagot dolgozzuk föl. De azért szeretném kiemelni, hogy az így évente így gyártott közel 200 millió darab pöttyös turulódihoz is minél több magyar alapanyagot használunk föl. Nem csupán a környékbeli termelőkre, hanem a helyi munkavállalókra is épít az üzem. A munkaerőpiaci fellendülésnek a lehetőséget, hogy a magyar munkaerőpiac minél inkább helyi településeken való tartását elősegítse, ennek a példája, mint a példáját Mátészalkán tökéletesen megvalósulhat az élelmiszeripar vonatkozásában. A kormány számára stratégiai és kiemelt ágazat a hazai élelmiszerfeldolgozás. Ennek érdekében 2014 óta 300 milliárd forintot biztosított különböző fejlesztésekre. Ez hatékonyabb üzemeket, magasabb színvonalú termékeket jelent majd az egyik oldalon, másik oldalon pedig a kormány nyáron döntött egy olyan akciótervről, egy 20 pontból álló olyan akciótervről, ami az élelmiszerek minőségének emelésére irányul. Egyik oldalon a fogyasztóknak a jelölésekkel, élelmiszerbiztonsággal kapcsolatos tudásának a fejlesztését szeretnénk elérni, hogy jobban tudjon választani a hazai fogyasztó, másik oldalon pedig alapvetően szabályozási oldalról is a minőségi élelmiszer előállítás irányába szeretnénk vinni mind a hatósági munkát, mind pedig magát a szabályozást. Feldman Zsolt azt is elmondta, kulcsfontosságú, hogy az erős mezőgazdasággal rendelkező Szabolcs-Szatmár-Bereg megye is minél meghatározóbb szereplőjévé váljon a magyar élelmiszerfeldolgozásnak, és ezáltal elérje mind a hazai, mind pedig a nemzetközi piacot. Három autó lángolt hétfő hajnalban az Ungvár sétányon Nyíregyházán. Az egyik jármű teljesen kiégett, a másik kettő pedig totál káros lett. A tűzoltóság és a rendőrség vizsgálja a körülményeket, illetve hogy gyújtogatás vagy elektromos probléma miatt gyulladtak ki az autók. Jelentős anyagi kárral járó baleset történt a 4-es és a 403-as út elkerülő csomópontjában. Egy ukrán rendszámú gépkocsi vezetője a stop tábla jelzését figyelmen kívül hagyva kanyarodni kezdett Nyírbogdány felé, ekkor ütközött egy arról érkező terepjáróval. A terepjáró belerohant a szalagkorlátba és több kereszttáblát is kitört. Egy hét alatt már a második baleset történt ebben a kereszteződésben. Újra európai autómentes nap lesz Nyíregyházán, idén már 17. alkalommal. 2013 óta 16 km bicikliút épült, a kerékpáros közlekedés egyre népszerűbb és tudatosabb, ezért az idei autómentes napon ez kap majd kiemelt figyelmet. A rendezvény célja elsősorban a gyerekek nevelése és a közlekedési balesetek minimálisra csökkentése. Európai Uniós kezdeményezésre 2000 óta minden évben megrendezik az Európai Mobilitási Hetet, melynek záró programja az Európai Autómentes Nap. Az elmúlt évek sikerességét jelzi, hogy 2017-ben csökkent a kerékpáros balesetek száma. 1-8 hónapig, tehát ugye augusztusig bezárólag egy olyan 10-15-ös darabszámmal kevesebb, tehát 15 darabba kevesebb. Ez a tavalyi évben 54 volt a kerékpárosok által elszenvedett közlekedési baleset, idén ez ugye 15-tel kevesebb. A gyalogosokra is ez vonatkozik, bár nekik egy kicsivel talán kisebb ez a szám, de mindenképpen csökkenő tendenciát mutat. Ez annak köszönhető, hogy egyre több kerékpárút kerül kiépítésre, és ezek hatására a két keréken közlekedők igyekeznek sokkal tudatosabban, a kressz szabályait betartva részt venni a forgalomban. Ezt erősíti minden évben a Látni és Látszani kampány. Az ősz közeledtével megváltoznak az út- és látási viszonyok, ami kiemelten fontos a kerékpárosok szempontjából. A rendezvényen láthatósági mellényt, lámpát és prizmákat kaphatnak a biciklisek, ezzel is elősegítve a biztonságos közlekedésüket.
A célja pedig egyértelmű azt, hogy a különböző generációkat, a picikéktől a legnagyobbakig, vagy legidősebbekig is megismertessék, illetve rászokassák arra a gondolatsorra, hogy létezik az autós közlekedésnek alternatívája, illetve magán az autókon belül is ugye van már alternatíva, nem csak a négyütemű motorok vannak, hanem már az elektromos autók is kezdenek hódítani. Szóval a nap arról szól, hogy egyrészt szórakozzanak, játszva tanuljanak, és ismerjék meg azokat az elemeket, amelyek Nyíregyházának a környezetét, a levegőjét próbálják kímélni, és ezt minél többen elsajátítsák. Ebben 18 civil szervezet segít, lesz egészségügyi szűrés, kerékpár, szerviz és közlekedési kérdőívet is kitölthetnek majd a résztvevők. A zenés-táncos produkciók mellett egy közös tekerésre is invitálják a kétkerekűek szerelmeseit. Ingár a Nyíregyháza, vagyis megpróbáljuk a nyíregyháziakat kerékpárra ültetni, abból áll, hogy egy közösen bringázunk egy jót a bújtosító felé, és még meglepetés is várja a résztvevőket, ez maradjon meglepetés, viszont mindenki kap egy pólót, tehát ajándékpólóval mehet haza, és akkor itt nézheti magát bringára Nyíregyháza. Ennek kapcsán forgalomkorlátozásra kell majd számítani a belváros területén. Az Európai Autómentes Napot idén szeptember 22-én pénteken szervezik a Szabadság téren, délután 2-től este 6:30-ig. Vereséggel kezdte a szezont a Nyíregyháza Blue Sharks, a kék cápák az NB1B piros csoportjának nyitófordulójában Bonyhádon léptek pályára, és 71-52-re kikaptak a hazaiaktól. Siska János együttese vasárnap a Veszprémet fogadja a Continental Arénában. A bonyhádi csarnok felújítása miatt a Zomba nevű település iskolájának tornatermében fogadta a kék cápákat a másodosztály elmúlt fél évtizedének többszörös bajnoka. A körülmények nem voltak ideálisak, ennek ellenére a vendégek nem kezdtek rosszul, az első negyed végén 2 ponttal vezettek a nyíregyháziak. A második 10 perc 7 ponttal a hazaiaké lett, így nagy szünetre a bonyhád vonulhatott 5 pontos előnnyel. Fordulás után elvesztette irányítóját a Blue Sharks, Busch Iván második sportszerűtlen hibája miatt a kiállítás sorsára jutott. A folytatásban fokozatosan növelt előnyét a házigazda, a harmadik negyedet 6, a negyediket 8 ponttal nyerte a bonyhád, amely végül 71 pontig jutott a mindössze 52 pontot szerző kék cápákkal szemben. Sajnos nem úgy alakult, ahogy vártuk, erős kezdésre számítottunk, tudtuk, hogy a bonyhád otthon erős csapatként van számon tartva. Meglepően jól kezdtük a mérkőzést, az első negyedben még vezettünk is, akkor sültek a dolgaink, aztán a második negyed elején egy kisebb blokk leblokkolt a csapat, egy kisebb hullámvölgybe kerültünk, és abból nem igazán tudtunk kijönni. A bonyhádiak pedig egy behúzódó védekezéssel még jobban megállították a csapatot. Nekik sültek a dolgaik, az összes dobás bejött, mi kihagytuk a helyzeteinket, bár azok megvoltak és ki voltak alakítva, és ebből a csapat nagyon nehezen tudott kikerülni, illetve az is hátráltatott bennünket, hogy sajnos Ivánt ugye a második technikai, második sportszerűtlen hibájával kiállították, nem játszhatott tovább. Ez is egy kicsit megállított bennünket. A nyíregyháziak a 2 pontosokat 24, a triplákat 19%-kal dobták, így a csapatkapitány szerint nem is lehetett esélyük a sikerre. Tények nem hazudnak, és az a 24%-os dobó teljesítmény, amit nyújtottunk, amit sem, az mindent megmagyarázhat. 25 pontot értünk el az első fél időben, amit egy negyed alatt dobtunk az elmúlt meccseken, illetve felkészülési meccseken a tavalyi szezon végén. Úgy gondolom, hogy ilyen rosszul talán tavaly játszottunk utoljára a budaörsi meccsünkön. Most korábban jött ez a pofon, én úgy érzem, hogy talán jót is fog tenni a csapatnak, hiszen mindenki össze fogja kapni magát, és biztos vagyok benne, hogy nem fog már ilyen rosszul játszani többet. A forduló további eredményei a következők: PVSK 2 Miskolc 89-94, Nagykőrös Tehetséges Fiatalok 69-79, Békés Vasas Budapest 81-72, NTK Török Bálint Vásárhelyi Kosársuli 81-60 és Oroszlán Győri KC 91-77. A Nyíregyháza Blue Sharks vasárnap a Veszprémet fogadja. Fucsovics Márton vezérletével bejutott a Davis Kupa világcsoportjába a magyar válogatott. A legfrissebb világranglista a 111. helyén álló nyíregyházi teniszező az oroszok elleni mérkőzésen egyesben 3-2-re verte a 37. helyezett Rubjovot,
majd párosban Balázs Attilával az oldalán 2-1-re legyőzte az orosz duót. A vasárnapi zárónapon Fucsovics 3-0-ra nyert a világranglistán 32. Hacsanov ellen, így a magyarok 1996 után ismét a legjobbak között szerepelhetnek majd. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. Magyarországon eddig még soha nem jelent meg a sertéspest, és a legfontosabb feladat a megelőzés, hívja fel a figyelmet a Nébih. A legutóbb 2007-ben Grúziában észlelt sertéseket és vaddisznókat megfertőző betegség már a magyar-ukrán határ közelében is megjelent az elmúlt időszakban. A közeli vadásztársaságok kötelezettsége, hogy a vaddisznóállomány ritkításával próbálják megállítani a járvány továbbterjedését. 2,1 milliárd forintos pályázati keret áll az egyházak és egyházi szervezetek rendelkezésére, közösségi célú programok megvalósítására, valamint az ehhez kapcsolódó infrastruktúra fejlesztésére, közölte pénteken Fülöp Attila, az Emberi Erőforrások Minisztériumának egyházi, nemzetiségi és civil társadalmi kapcsolatokért felelős helyettes államtitkára Nyír Bátorban. A pályázatokat október 16-áig lehet benyújtani. 4 milliárd forintból épül új általános iskola Fehérgyarmaton, ezt a térség országgyűlési képviselője jelentette be a Szatmár határok nélkül református találkozón. A reformáció 500 éves évfordulója és a megmaradás jegyében rendezett nagyecsedi eseményen elhangzott, kiemelt cél a térségben a református templomok felújítása és az oktatási intézmények fejlesztése. Ennek része a fehérgyarmati beruházás is. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták szeptember 18-án hétfőn. Friss hírekkel holnap este várjuk majd Önöket, tudósításainkat addig is elérik honlapunkon. Munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, a viszontlátásra! A holnapi nap folyamán már vastagabb kabátra lesz szükség, a napszemüvegeket pedig otthon hagyhatjuk, több felhőre és hűvösebb időre számíthatunk, ráadásul záporokkal tarkítva. Éjszaka délnyugat felől egy újabb mediterrán ciklon csapadékzónája helyeződik a Kárpát-medence fölé, ami azt jelenti, hogy holnap többfelé csapadékos időre van kilátás. Az éjszakai órákban változóan felhős idő várható, ekkor megszűnik a csapadék. Az észak-keletire forduló szél viszont helyenként megélénkül. Reggelre általában 10 fokig csökken majd a hőmérséklet. Holnap napközben többnyire erősen felhős lesz az ég, főként a nap második felében várható eső zápor, tehát jó, ha viszi magával az esernyőjét. Az észak-keleti szél megélénkül, néhol meg is erősödik. Délutánra 17 fokig emelkedik a hőmérséklet, és gyenge melegfronti hatás várható térségünkben. A következő napokban is melegebb ruházat és esernyő javasolt, ugyanis a Kárpát-medence fölött törvénylő mediterrán ciklon alakítja majd időjárásunkat. Szerdán átmeneti szünet után délután délfelől újabb intenzív csapadékzóna érkezik, amelyből csütörtökön és térségünkben még pénteken is sok felé kell számítani kiadós esőre. A hőmérséklet csúcsértéke szinte egész héten 20 fok alatt marad, csütörtökön és pénteken még a 15 fokot sem éri el. Az eső mellett a többfelé erős szél is ronthatja a hőérzetet, ezért érdemes rétegesen öltözködni.